Végre pihenhetek, itt van egy bögre forró tea és a táblagép, a gyerekek ágyban vannak, jobb dolgom nem is lehetne. Remekül érzem magam, szerintem már hetek óta nem volt ilyen estém. Jaj, ez az zivatar nagyon ijesztő, nagyon hangos, anya! Jövök már! Ennyit a nyugalomról, a gyerekek felébredtek. Emma, mi a baj, nem tudsz elaludni? Az a baj, hogy kint zivatar van, és itt nem tudok aludni. Anya, mesélsz nekem valamit, hogy el tudjak aludni. Rendben, akkor kell egy esti mese. Már nagyon régen meséltem, egy kicsit berosdásodott a memóriám. Mi folyik itt? Miért vagytok ilyen hangosak? Így én sem tudok aludni, pedig olyan szép álmom volt, a Minecraftban éltem, most meg itt vagyok. Ó, Julian is felkelt, te is meghallgatod az esti mesét? Pont most kezdem. Persze, ha már ébren vagyok. Csak izgalmas legyen? Jól hallottam esti mese, én is meghallgatom, mert olyan hangosak vagytok, hogy nem tudok aludni. Anya, mesélhetnél rólam, például arról, amikor az első kakaómat ittam, az milyen volt? Emma, arra már senki sem emlékszik, és az nagyon unalmas. Anya, inkább valami romantikusat mesélj, engem a romantika érdekel most. Romantikusat? Gondolkodom egy kicsit, esetleg elmesélhetném, hogy milyen volt az első csókom apátokkal, ha az romantikus. Nem már, ilyen horror történet után nem tudok elaludni. Szerintem is undi, de rendben, meséld el. Lehet tényleg nem volt szép, azzal kezdődött az egész, hogy Martin és a szülei meg akartak látogatni engem és a szüleimet. Julian elaludt, akkor csak ti ketten hallgatjátok, tehát meglátogattak minket. Martin családja találkozott az én családommal. Claudia, ma ne rosszalkodj. Hallottuk, hogy te és Martin már találkoztatok a búcsúban, és az nem sült el jól. Viselkedjetek, Claudia. Ők a barátaink, ezt tudnod kell, nem kell összeházasodnotok, elég, ha barátok lesztek, és jól megértitek egymást. Mintha az olyan egyszerű lenne, ha ezt akarjátok, megpróbálok jól viselkedni. Claudia, vendégetek jön, akkor én hazamegyek, szia! Maradj még, Szilvia, nem hagyhatsz engem egyedül ezekkel. Nem kedvelem Martin, de ha akarod, maradok. Martin, viselkedj ma, légy szíves, ne legyen már semmi baj. Mondhattátok volna, hogy Claudiához és a családjához jövünk ide, nem akartam jönni. Viselkedj, fiatalember, a Schmidt család a barátunk. Jaj, drágám, köszönöm a támogatásodat, teljes mértékben egyetértek veled. Jól van, na, megértettem, csak hogy tudjátok, nem érzem magam jól itt. Martin, mit is beszéltünk meg most éppen? Jól van, na, értettem. Ó, Fogel család, üdvözöljük Önöket! Ó, Schmidt család, nagyon szép házuk van, kellemes. És a kis Martin is itt van. Claudia, hol vagy? Előbújjak? Egyáltalán nincs hozzá semmi kedvem. Valószínűleg fent van a szobájában, menj fel hozzá, jó szórakozást. Rendben, most fel kell mennem hozzá, remek. Állj, nem mehetsz fel a szobámba, nem hívtalak meg. Nem is akarok. Engem csak kényszerítettek, hogy ma eljöjjek ide. Úgy látom, jól megértitek egymást, én hazamegyek, Claudia. Szilvia, nem léphetsz le, akkor vége a barátságunknak. Már is jól összebarátkoztatok, igaz, Claudia? Igaz, Claudia? Igen, apa, jól összebarátkoztunk. Most felmegyek a többiekkel a szobámba, pedig nem akarok. Gyertek utánam! Ez itt a szobám. Ide még nem lépett be, fiú, csak te, Martin, meg a tesóm, aki ma nincs itthon. Isten hozott a szobámban. Ez meg mi, egy igazi lányszoba, vagy inkább babaszoba? Hogy lehet itt aludni, na meg élni? Habár ez a csúszda eléggé menő. Nem mehetsz fel az ágyamra, az a szentélyem. Nyugodj már le, csak csúszdászni akarok, amúgy dögunalom van itt nálad. Hogy merészeled? Nem használhatod csak úgy a súzdámat. Csak Szilvia és én használhatjuk, nem kértél engedélyt, le vagy tiltva róla. Hé, ne érj hozzám, engedj már el! Hé, hagyjátok már abba, nem vagyunk már gyerekek, azaz de akkor is.
Claudia, te vagy a legőrültebb lány, akivel valaha találkoztam. Mit képzelsz? Csak csúszáztam egyet. Micsoda lány? Nézzétek már, egy baba ágy, te még baba vagy mi? Hova gondolsz már? Ebben az ágyban aludtam régen, most a játékbabáim vannak benne, de buta vagy. Akkor mégsem vagy kisbaba, van egy játékötletem, az iskolában játsszák néhányan, üvegezésnek hívják, vagy felelsz vagy mersznek, az nem babáknak való. Akkor játszunk ilyet, ha az nem babajáték. Tényleg? Csak egy üveg kell hozzá. Már hozom is, jó játéknak tűnik. Ez egy új játék, csak páran játsszák, felelsz vagy mersz a neve, vagy üvegezésnek is hívják, bármit meg lehet csinálni ebben, amit csak szeretnénk. Bármit? Nagyon érdekes. A játék egyszerű. Megpörgetem az üveget, akire mutat az üveg, az következik. Választ, hogy felel vagy mer, én pedig megmondom, mi a feladat. Akkor most én következek? Igen, te felelsz vagy mersz? Aha, hát merek. Nagyon jó. Ugyebár Claudia a legjobb barátnőd. Mi lenne, ha valami utálatos dolgot mondanál most neki? Hú, valami utálatosat? Rendben. Claudia, nem tetszik a hajad. Korábban szebb volt a hajad. Ne hazudj már, Szilvia. Tegnap még azt mondtad, hogy nagyon szép a hajam. Imádom ezt a játékot. Barátokból ellenségek lesznek. Akkor most én pörgetek? Igen, Claudia, te következel. Akkor én felelek, mert nem akarok butaságot csinálni. Ha felelsz, akkor mondd meg, hogy most kibe vagy szerelmes. Szilvia, nagyon jól tudod, hogy melyik fiúba vagyok szerelmes. Juliánnak hívják, nagyon szép neve van. Aha, szerencsére nem belém vagy szerelmes, sokan szerelmesek belém, de ők nem annyira őrültek, mint te. Te következel. Akkor pörgetek, remélem Szilvia következik, akkor visszakapja. Te következel, Szilvia, ezt visszakapod. Felelek. Szilvia, igaz, hogy már ettél fülzsírt? Milyen az íze? Claudia, az csak egyszer volt, és véletlenül. Azt hittem, hogy az más. Mindegy is. Egyszer igen, véletlenül. Fúj, ez kezd nagyon undorító lenni. Remek. Claudia, megint te következel. Merek. Mersz? Hatalmas hiba volt. Ezt visszakapod. Csókold meg Martint a száján. Szilvia, te meg mit képzelsz? Azt hittem, te vagy a legjobb barátnőm. Ehhez nekem is hozzá kell szólnom. Ilyen undorító dolgot nem csinálok, ez embertelen. Ez a játék ilyen? Te magad mondtad, Martin, gyerünk, hadd lássam. Ez most muszáj? Milyen szabályok ezek? Rendben, Claudia, nagyon gyorsan csináljuk, rendben? Fúj, hol van a mosdó? Meg kell mosnom a számat. Fúj. Én vagyok az első, én lakok itt, nem te. Gyorsan, vizet, sokat, fú, de undorító volt. Szerintem is undorító volt, de Martin, te azért már túlzásba viszed. Biztos vagy benne? Ez volt a legszörnyűbb dolog az életemben, szerintem soha nem felejtem el. Nem is volt annyira rossz, vannak ennél szörnyebb dolgok is.